A Made Hungary epizódjából megtudhatják, hogyan lesz a dél-amerikai fahasábból magyar nemzeti szimbólum. A tárogató eredetéről több feltételezés létezik. Az egyik szerint a törökök is az arabok által török síp néven terjedt el Európában. A hangszer aztán a Rákóczi-féle szabadságharc idején a kurucvilág jelképévé vált, tárogatónak azóta hívják. A tárogató a 20. század elején lett igazán népszerű. Stovasszer János király és császári hangszergyáros üzemében 1943-ig gyártották. A Rákosi korszakban tiltották, a Kádár korszakban megtűrték, a rendszerváltás óta viszont reneszánszát éli. Makó Péter a Csík zenekar fúvósa. A klarinét után ismerkedett meg a tárogatóval. A hangszer egyedisége magával ragadta, hol fájdalmasan kiált, hol tüzesen szól, vagy mélabúsan zeng. Hangjában ott a szaxofon, az angolkürt és a fagott, de igazán egyikre sem hasonlít. A tárogató alapanyaga, a kokobolo Dél-Amerikából érkezik méretre vágva. A tárogató műhely Kft. Hangszerkészítői különleges vöröses-barnás színe, szép erezete és megmunkálhatósága miatt ragaszkodnak ehhez a rózsafa fajtához. A megmunkálás első lépéseként a hasábok külseje durva kerekítést, belseje pedig egy hosszanti furatot kap. A fa így egyszerre tud száradni belülről és kívülről is, kerek 6 hónapon át. Fél év után a hangszer belső furatának elkészítésével kezdenek. Különböző átmérőjű fúróval előbb lépcsőzetesen nagyobbra bővítik, majd kúpos dörzsárral finomítják. A művelet nem csak komoly türelempróba, kényes feladat is. A furat a tárogató hangjának lelke, és a hangszer külsejét is ehhez kell igazítani. Ezután beállítják a pontos hosszméretet, befogóba fogják, és pontos méretre esztergálják a külső palástot, majd kialakítják a korpusz harangját, és összeillesztik az elemeket. A hangszert ezt követően 1-2 napon át parafin olajban áztatják. Erre azért van szükség, hogy később használat közben a tüdőből kiáramló párás levegő minél kevesebb kárt okozzon benne. Az olajozás után rövid pihentetés következik, aztán indulhat, divatos szóval élve, a személyre szabott foglalkozás. Minden egyes hangszer egyedi bánásmódban részesül. Elsőként megcsiszolják és felpolírozzák a belső és külső felületét. A hanglukak és az oszlopokat tartó furatok elkészítéséhez Varcza János számítógépes kottát készít, amelyben minden egyes luknak megvan a maga koordinátája, és megvan a maga fúrója is, nevük is innen ered. A C fúró például a C hanglukért felel. Amilyen apró a luk, olyan nagy vele a feladat. A 10 mm-ek ugyanis annyira számítanak, hogy egy-egy furat elkészítése akár 4-5 percig is eltart. Miután 70 furatról van szó, csak ezzel a művelettel elmegy több mint egy fél nap. A zsákfuratokba speciális szerszámmal menetet vágnak, ebbe kerülnek majd az oszlopok, amelyek a billentyűk tengelyeit rögzítik. Szórakozottságnak nincs helye, nagyon kell vigyázni, nehogy megszakadjon a menet vagy átlukadjon a fa. Az oszlopot beletekerik a menetbe, aztán átfúrják. Ebbe fűzik majd bele a tengelyt, amin a billentyű forog. A billentyű alpakkából precíziós öntéssel készül, egy csőtengelyből, egy tányérból és egy karból áll. A billentyűket felfűzik a tengelyekre, beállítják és összeforrasztják őket. A tárogató 34 billentyűjét 7 tengely köti össze. A felső részre 11, az alsó részre 9 kerül, a korpuszon azonban csak egy billentyű árválkodik. A billentyűkre apró csavarokkal apró rugókat szerelnek, az oszlopokba pedig tűrugókat tesznek. Ezek segítik elő a billentyűk nyitását, zárását.
Felragasztják a zajmentes működést biztosító parafákat, a billentyűkre pedig a hanglukakat záró párna, vagyis kecskebőrrel bevont filckoron kerül. Indulhat az összeszerelés. A tárogató elkészült, vagy mégsem. Többnapos precíz szerelés ide vagy oda a hangszert a mester ekkor darabjaira szedi. Melegszik a pecsét. Minden hangszerkészítőnek, minden műhelynek saját beütője van, de nem maradhat el az egyedi számozás sem. A fa még egy nagyon vékony politúr réteget kap. Felkerülnek a parafatömítések és a gyűrűk is, aztán készítője kesztyűt húz és újra összeszereli a tárogatót. Tóth József a műhely összes hangszerét kipróbálja. Az újonnan készült tárogató még nem teljes értékű hangszer, tulajdonosától lesz azzá. Nem is akárhogyan, ahogy mondják, idomítani kell. Szorgalommal és kitartással kell hozzászoktatni a nagybetűs zenei élethez.